Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban a Lucky Blockos videó lesz. Azóta egy picit fejlődött a bázisom, itt lett egy Voidos Dragon, ami szerintem nagyon jó, meg egy Candy, ez még Bizon tag Jupiter, és nincsen már rendes dragonom, csak ilyen effektes, meg valami jó pár bonéká. Van Candy bonékám, meg rengeteg Candy dragonom. Meg van, ez egy másik videóra tervezem, van rengeteg blokkom, amit egy másik videóban fogunk kinyitni, mert ez szerintem ebben már nem fog beleférni. Nézzétek meg, mennyit gyűjtöttem. És ebből van, amit a PES-ből tudtam innen kigyűjteni, ez az Angelic Block. És az itt nem bírom elhúzni, itt van a legesleg végén, itt 3 kapsz belőle, ami szerintem nagyon jó, de akkor menjünk is be egy ilyen izébe. Azóta hát a speedem is fejlődött, az most már 221-es lett. Ami hát a Knightig néha el szoktam jutni, de nem mindig. És a Voidos Dragon, ezt tőle a doktortól szereztem, ahonnan most ezt a Tigrolinit itt hozom. Tőle tudtam szerezni. Speedet tudok venni? 222-es speedem van. A Knightig ezzel még nem jutok el elvileg. De lehet, hogy eljutok. Nem. Tudtam, hogy nem fogok eljutni odáig. De sima dragon, hát egyébként ami volt nálam dragon, az összeset odaadtam másoknak. Már csak ez a 2 bonékká van, amit szerintem vagy el fogok trédelni, vagy ugye hát a kommentbe eddig senki sem írta le a Roblox nevét. Azt írjátok le, őket majd befriendelem, és akkor bármikor rám lépnek, adok nekik valami, vagy egy bonékát, vagy egy még egy Lucky Block. Hát itt már elkezdenek gyűlni nagyon. Hát ez szerintem van vagy 20. Hát én most nem fogom megszámolni, mert most a videó nem erről szól, de majd szerintem a következő videó az már az lesz. Ez hogyan fogod meg? Hogy láda nyitogatás lesz. Inkább most meghalok, mert ez nekem tényleg nem kell egyáltalán. A dragonok azok még jöhetnek, de a sima Bonéka Ambalabu az már szerintem nem, mert hát a Candy Dragon az sokkal jobb. És nem sokkal jobb, hanem jobb Bonéka. Az amúgy de a doktortól meg főleg jó. Ugye a bonékát kapsz. Megpróbálom itt most letenni egy... Ja meg igen, lett valahol, itt van, egy Tototosza. Itt van, Tototosza, igaz, annyit termel, mint Candy Dragon. Ezt a bonékát felhúzom maxosra. És megnézem, de szerintem, ja, ez rosszabb, mint egy Candy Dragon. Ja. Itt van nálam most már 3 bonéká. Ezeket félreteszem. Már hány sor? 1, 2, 3, 4, 5 sor blokkon van. Lucky blokkon. Na. Amúgy ez innen, hát a Diamond Dragonok, meg ez a 2 Voidos, ez milyen? Alien, meg ez a... Ez milyen? Ink. Biztos ritka lehet. És van, ha jól tudom, egy ilyen Virginia blokkom, mert ugye játszottam, ha jól tudom, fél órát kell hozzá játszanom. Hát én azt végig afkoltam, és úgy tudtam azt megszerezni, de miért csak dragont kapok?
Hát igaz, hogy Dragon az amúgy kéne, csak nem simában, meg nem is Candyben, hanem vagy Gold, Diamond, vagy Voidos. Ezek lennének a jók. Mert hát Candy az már nem kell, mert ugye az nem annyira jó. Itt is van, Gold. Az jó. Azt egy Candyre át fogom cserélni. Így base, és át is cserélem. Hol van egy Candy Dragon? Itt is van. Felviszem ezt most maxosra. Jó, felvittem most ezt. Felvittem a maxosra. Jó. Na. Ott van. Ebben a videóban már tudtunk egy Gold Dragon szerezni. Azt a Voidos Dragont innen szereztem, ettől a doktortól. És ja. Egyébként, na, végre hogy ment. Így, itt végig kell mennünk. Azok nem tudom, hogy mi volt. Azzal nem kell ott foglalkozni. Ezt annyi. Itt végig megyünk. Hát a Pest egyébként mindjárt kiviszem. De itt ugye még van rengeteg blokk. Azt is meg szeretném majd egyszer szerezni. Még egy blokk, ilyen graffiti blokk. Az is majd jó lesz. Szerintem nem holnap lesz felvéve az a videó, hanem szerintem vasárnap. Jó, szerintem vasárnap lesz felvéve. Ja, meg ugye mindjárt húsvét, és húsvét, mindjárt iskola. Az nem lesz olyan jó, mert akkor kevesebb videót tudok csinálni. De megpróbálok jó sok videót csinálni. Akkor is. Tigrolino. Azért viszem ki ezeket, mert ugye ezeket el lehet adni, az is plusz pénz. Mennyi lehet eladni? Nem olyan sokért lehet eladni, de... Ha most gyűjtök mennyit? 307 puát, abból nagyon kevés van meg nekem. És majd, hát akkor a kommentbe a Roblox neveteket írjátok le, és akkor őket majd befriendelem. És akkor velük játszok, és hogyha izélnek, mondjuk Steel a Brainrotba, vagy Escape, szóval ami van, hogy B a Lucky Blockba, giftelnek nekem valami ilyen jó cuccot, mondjuk hát a Steel a Brainrotba fúzolásokhoz, vagy hogyha mondjuk egy kecsurú egy mostorút, vagy egy lavadorítót, vagy esetleg garamát adnak, az ugye örök friendnek jár. De hogyha mondjuk, ez most picit rossz volt, hogyha mondjuk egy ilyen jó brainrotot adtok, azt azért mondjátok el, hogy akkor most örök friend, vagy nem. Mert hogyha nem, akkor ugye vagy kifriendellek, vagy nem. De akik brainrotok adnak, azokat majd a következő videóban, hát a leírásban ott lesz a Roblox nevük, meg a nem tudom, az lesz ott. Gifteltek, azt, ja. Menjünk be még szerintem ilyen, nem tudom mennyire, 2-re, vagy 3-ra, azt hiszem, ja. Nézzük. Dragon. Ezt azért viszem ki, mert ez drágában el lehet adni. Itt van. 5 millió. Na, menjünk be még egyre. Nézzük. Nézzük, hogy mit kapok. Hogyha valami rossz, aha, így. Meg kell így állni. Pénz 1 millió, hát ez amúgy nem sok, mert most is tudtam ennyit keresni. Meg a bészem az most... Az is 4 kukuát termelt az egész bészem most.
Nézzük meg, nézzük, eszem. Jó, kivisszük. Jó, ezt is vigyük ki. Azért ez kell, mert ugye el tudom adni. Tigrulini, watermelini. Szerintem erre a videóra ennyi. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel és dobjatok egy lájkot. Én Branch voltam. Császtok!